Épp 100 éve az Est-újság mozgófilmes melléklettel kezdte gyarapítani profilját. 1918 őszétől a következő év tavaszáig minden héten a lapban megjelenő cikkekhez készítettek mozgóképes híranyagot. Ezt a sorozatot váltotta fel 19 tavaszán a Vörös Riport film, amely már a Tanácsköztársaság híradója volt, és amely annak bukásáig tartott. A híradók kameranegatívját és kópiáit a Tanácsköztársaság leverése után a rendőrség elkobozta és bűnjelként őrizte. Így maradt fenn hiánytalanul csaknem egy évnyi filmkrónika, amelyet most a Magyar Nemzeti Filmarchívum digitalizál, hogy legérdekesebb riportjai alapján hétről hétre megmutathassa, hogyan éltek a magyarok 100 évvel ezelőtt. A Munkások Gyermekszínházának nyári helyisége július 17-én nyílt meg a volt Casino de Paris helyén működő nyári Orfeumban, a Nemzeti Park területén, a Hermina úton. A bemutató előadás délután 3:30-kor kezdődött. A Munkások Gyermekbarát Egyesülete szervezte a gyerekcsoportokat az eseményre. A vezetőség a nyár folyamán minden előadás alkalmával 700 gyermek szórakoztatását és megvendégelését ígérte. A színház kertjében egy kisebb játszóteret is kialakítottak, hogy a gyerekek az előadás után még együtt játszhassanak. Ingyen uzsonna is várta őket ezeken a délutánokon, vajas és lekváros kenyér teljes kávéval. Hasonló céllal nyitotta meg június 1-én a 7. kerületi munkástanács intéző bizottsága a Városligeti Fasor és a Damjanics utca között elterülő, köztulajdonba vett magánkertet, melyet árnyas játszótérré alakított át. A lombos fák alatt homokozó, különféle tornaszerek, hinták, mászópóznák várták a kicsiket. Egyszerre 500-an fértek el, így a kertet gondozó Munkások Gyermekbarát Egyesülete jegyeket osztott a környék nehéz körülmények között élő gyerekeinek, hogy más-más időpontban, de mind bejuthasson a magánkertek közül elsőként megnyitott Kasszelik kertbe. Az Egyesület a játék után rendszerint uzsonnával is megvendégelte a csoportokat. Hol egy karéj vajaskenyér jutott minden kisgyereknek egy nagy pohár tejjel, hol tejbegríz. Az akkori ínséges időkben ez valóságos lakomának számított. Július 19-én szombaton, az uzsonnát követően mesedélutánt is tartottak a különféle előadások számára kialakított kis színpadon. Azon a délutánon a gyerekek nagy kedvence, Oszkár bácsi mesélt. A tüzelőanyag és élelmiszerhiány miatt a Közélelmezési Népbiztosság a takarékosabb gazdálkodás érdekében közös konyhák felállítását rendelte el a fővárosban, ahol több ezer ember ellátását oldották meg naponta. A Hungária úti nagykonyhatelepen az ebédhez 4-5 zsák lisztet és 20 mázsa zöldséget dolgoztak fel minden nap. A szervezett munkásság 5 koronáért ebédelhetett meg a polgári étkezőkből és népkonyhákból átalakított közös konyhákon. A konyhatelepen 24 gőzzel fűtött üstön főzték a proletárok ebédjét, melyet 6 teherautóval termoforokban, azaz hőtartó fémtartályokban vittek szét az elosztóhelyekre. A proletár diktatúra fontosnak tartotta a munkások kulturális nevelését is. Egymást követték a számukra rendezett színházi és opera előadások, hangversenyek a főváros és az ország különböző pontjain. A nyári szünetben az iskolák udvarai is megnyíltak a hangversenyek előtt.
Az Andrássy út 65 szám alatti leányiskola, a mai Pesti Barnabás élelmiszeripari szakgimnázium udvarán Gárdos Mariska, a nőmozgalom képviselője köszöntötte a közönséget a budapesti általános munkás dalegylet hangversenyén. Az 1891-ben alakult dalegylet tagjai már a kezdetektől fogva csak szervezett munkások lehettek. A Tanácsköztársaság idején már komoly múlttal rendelkező kórusnak fontos szerep jutott a proletár kultúrmozgalomban. Július 21-ére az európai szakszervezetek tiltakozó sztrájkot szerveztek több országban is az imperialista hatalmak oroszországi és magyarországi hadjáratai ellen, hogy szolidaritásukat fejezzék ki a tanácsköztársaságok népeivel. Budapesten kora reggel katonai szemlével, munka után pedig népgyűlésekkel ünnepelték a nemzetközi összefogást. Az Országház előtti téren már a délutáni órákban megkezdődött a munkáscsoportok felvonulása, a gyári munka befejezése után pedig ezrek sereglettek a nagygyűlés helyszínére. A forradalmi kormányzótanács elnöke, Garbai Sándor a gyülekező munkások között várta, hogy megteljen a tér. Pontban 6 órakor felhangzott az Internacionálé, és ezzel megkezdődött az ünnepi nagygyűlés, melynek szónoka maga a kormányzótanács elnöke volt. Beszédében a nap jelentőségét hangsúlyozta, mely azt mutatja, hogy az Antant munkássága is hajlandó rátérni a forradalmi útra. Figyelmeztetett arra, hogy a győztes kapitalista államok az erőszak békéjének megteremtésével a legyőzött államok pusztulását okozzák, s hogy Wilson eszméi közönséges hazugságok voltak. A fővárosban és vidéken ezzel egy időben több helyen is voltak népgyűlések. A budai munkások a Vérmezőn gyűltek össze, ahol ketten is tartottak beszédet a tér különböző pontján, összesen 7000 ember előtt. Az egyik helyen Rákosi Mátyás népbiztos szónokolt, akit pár nappal később neveztek ki a Vörösőrség országos főparancsnokává. Beszédében a július 21-i világsztrájk fontosságát méltatta. Az aznapi népgyűléseken ugyanazt a határozati javaslatot fogadták el mindenütt, melyben felszólították az antantországok proletariátusát, hogy ne nyugodjanak meg addig, míg a hatalom nem az övék, a kapitalizmus összes intézményével nem számoltak le végleg, s nem alkották meg a tanácsrendszert.